Gyakran feltett kérdés, mi a különbség a kovász és a vadkovász között. A kovász lisztből, vízből és élesztőből készül 6-8-10-12 órás érési időkkel. Elsődleges célja az élesztő gombák elszaporítása, de nyilván ez egy kicsit felgyorsítottabb folyamat a rendes kovász, fehér kovásznál. Terthartatóbb lesz a kenyérettől, ízvilága is finomabb lesz. Ezzel szemben a vadkovász az a levegőből veszi az élesztőt, lisztet, vizet keverünk össze, 4-5 napig érleljük ezt a lisztvíz keveréket, és minden nap, ami már érett lisztvíz keverékéből hagyunk vissza, és liszttel és vízzel etetjük vissza, és ez a 4-5 napos érlelés után már megkapjuk ezt a kész kovászt. Jobban tudnak benne ezek az érési folyamatok lejátszódni a bolti élesztő hozzáadása nélkül készül, ezáltal a emészhetősége a terméknek sokkal jobb lesz, és a vadkovászos termékeknél az új szabályozás szerint 2025. 10. hótól nem tartalmazhat hozzáadott élesztőt.